Sziasztok, szeretettel köszöntünk benneteket, ez a Napigék Podcast első adása, én Gombár Gabriella vagyok. Sziasztok, szeretettel köszöntök én is mindenkit, én Szőke Tibor vagyok, a Napigék oldal alapítója. Felkapcsolunk, ezt a mottót találtad ki akkor, amikor eszedbe jutott, hogy hangot is kapjon a Napigék üzenet csomag, ami nem sokára 10. születésnapját ünnepli. Üzenetcsomag, ami tulajdonképpen jobbá szeretné írni a világot, most jobbá szeretnénk beszélni egy picit a világot, de kezdjük szerintem azzal, ahonnan az egész indult. Mindig is szerettem írni, tehát kiskorom óta grafomániás vagyok, ezt így szoktam mondani, mindig kellett valamit írnom, firkálnom, jegyzetelnem, és amikor én megtértem, keresztény vagyok, akkor volt bennem egy ilyen hang, hogy ezt az üzenetet, hogy engem szeret az Isten, és hogy én szeretni akarom az embereket, meg ő általam, ezt el kéne vinni az emberekhez, és hogy erről nem elég csak beszélni, ezért szándékosan olyan munkahelyet kerestem, ahol minél több embert elérek. És ennek az első állomása volt egy idősek otthona, ott 3 hónapot dolgoztam, és közel 100 embert értem el, ugye a gondozottakat, plusz az ápolókat, de még ugye azokon keresztül a családjukat, és ott még nem voltak cédulák, viszont volt ugye ez a közvetlen hang, meg ez a szeretni akarás, és ugye azt azért elég jól lehet, azt gondolom, demonstrálni egy idősek otthonába, és utána már beadtam a postához az önéletrajzomat, és fölvettek a postára. És a posta azért volt egyértelmű cél, mert ott érhettem el a legtöbb embert. És amikor oda bekerültem, és hamar fölmértem, hogy hogyan lehet ott csinálni, akkor jött a cédulák ötlete, ami egyébként előtt egy ifjúsági irodában dolgoztam, és ott már ugye adtunk a fiataloknak kis bölcsességeket, de azokat ugye nem én írtam még akkor, hanem azt mindenhonnan összeolloztuk, és akkor a postán felismertem, hogy ez egy jó lehetőség a levelek mellé, meg hát azért láttam, hogy azért a nép hangulatot, hogy vannak, és úgy gondoltam, hogy ez egy nagyon jó dolog lesz, hogyha én ezt kicsit földobom ezekkel a cédulákkal. Tehát vidámítani akartad az embereket? Abszolút, mert láttam azt, hogy letargiások, depressziósak, zavartak, mindenféle bajuk van, és akartam nekik örömet okozni, és akartam, hogy ezt az örömet raktározzák valahogy, és ezért voltak ezek az örömüzenetek. A célra indultam el dolgozni, akkor ezeket kiosztom, és akkor kerestem a helyzeteket. Meg túl kellett lépni azon, hogy teljesen hülyének néznek, hogy egy színes cédulával egy felnőtt férfit postásként, de hogy valahogy a kettő így jól lehetett így, mert az utcán osztogatnám, az ugye még furcsább lenne, de így postásként meg ugye egész jól hangzott, meg jól is nézett ki. Ugye ezért is lett belőle média téma, jó sok. És honnan jöttek a mondatok? Tehát a mondat. Alapvetően én örömet akartam adni, meg azt gondolom most is, hogy a legfőbb üzenete az, hogy szeressétek egymást, és hogy szeressük egymást, és hogy ezt próbáltam mindenféle körmönfont módon megfogalmazni, bár elég bárgyún meg gyerekesen hangzik, de mégis azért hat az emberi lélekre, aki olvasgatja, ezt tudja, és ez volt a fő célom. 10 év alatt mennyi született kb. Tudod? Hát csak a postán több mint 50 000 írtam, 50 és 100 000 között. Nem tudom, mert ugye elkezdtem ezzel számogatni, mert volt, hogy 200-at is megírtam egy este kézzel, vagy akár éjjel, amikor a kisgyerek fölkelt, és akkor nem tudtam visszaadni, akkor abban a pillanatban elkezdtem cetliket írni, de biztos, hogy ilyen 100 000 körül volt már, amit kézzel írtam, és még nem tudom hányat, ugye, mert az oldalon keresztül lehet ingyen rendelni, hogy mennyit osztottam ki. Egyébként hogy élsz, amikor nem cetliket írsz, akkor mit csinálsz? Most jelenleg a Pés TV-nél vagyok a szerkesztő riporter, és egy online magazinnál, a Szemlélet magazinnál írok újságcikkeket, most már 9 éve, amit szintén ez az állásom is onnan lett, hogy a Napigék oldalt megtalálta a Szemlélet magazin lapigazgatója, és akkor készített velem egy interjút, és akkor onnan van ez a kapcsolat. Szóval ez a cetlik gyümölcse a munkahelyem most jelenleg, és ez is egy nagy áldás. Házas vagyok, van 2 kicsi gyerekem, 11 éves meg egy 9 éves, Luca és Marci, és hát így érem az életemet. És mert egy gyógy- és sportmaster vagyok most már, az is 8 éve. Azon gondolkodom, hogy először adni akartál másoknak, vagy magadnak kerestél igazából mondatokat ahhoz, hogy esetleg a saját belső, nem tudom, kérdésekre, bizonytalanságra válaszokat találj. Tehát magadért, vagy másokért? Tehát hogy van ennek a sorrendje? Én nagyon adni akartam. Én ezt tudom, mert tudom, hogy mit kaptam. Most is tudom, hogy mi van bennem, mi van általam, mi jön általam, és aki erre nyitott, azt szerintem biztosan tudja, hogy ez valami olyan, ami neki is jó. És ez az adni akarás volt, én nagyon görcsös volt néha már. Ez most ki tudja, milyen sérülésből fakad, vagy mindegy, de lényeg az egy tény, hogy van bennem egy ilyen adni akarás, azt mondom, mindenkivel van, én csak ezt őszintén felvállalom, és ez mozdogatta nagyon ezt a dolgot. És mert ugye rájöttem arra, hogy ha én adok, akkor kapok. Ugye ez egy ilyen közhelyes dolog, de adok egy cédulát valakinek, akkor az nekem jó. Neki is jó, meg nekem is jó. Mindenkinek jó. Oké, nézzük, adni szavakkal mit? Örömet, vigasztalást. De legfőképpen örömet, mert az öröm az önmaga vigasztalás. Neked mi jön vissza belőle? Öröm, szintén. Tehát ha én örömet adok, akkor azt is kapok. Ez nagyon jó kamatozó dolog. Eszembe jutott ma reggel az egyik napig. Szavaktól sérülünk,
szavaktól gyógyulunk. Mit mondasz erre? Hát akkor legyen ez a felütés. Hát igen, ez egy nagyon, azt mondom, életünk egyik alapkérdése, hogyha erre így rájövünk, hogy a legtöbb sebet azt szavak által kapjuk, és főleg azok az emberek által, akik ugye körülvesznek minket, és sajnos ez a legtöbbször ugye a saját családunk. És hogy mit kezdünk ezekkel a szavakkal, ez mindenkinek szerintem napi szinten forog a fejében, ha nem is tudja így megfogalmazni, de mindenki azon gondolkodik, vagy törekszik arra, hogy olyan szavakat kapjon, vagy adjon, amik nem fájnak annyira, vagy a már meglévő sebeket gyógyítsa vele valahogy. Tehát egyszer vigasztalásra váljunk, egyszer meg arra, hogy örüljünk, és a szavak által szoktunk általában örömre hangolódni is. Miért gondoltad azt, hogy hangot is kell adni a napigének? Ennek a kimaxolása azt gondolom az volna, hogyha az emberek többet beszélgetnének egymással egy olyan kultúrában most, ami nem igazán engedi ezt jól meg. És ez a cél, hogy azért kell ennek hang, hogy meghallják az emberek, és hogy ebből a hangból valami cselekvés is legyen a saját életükben. Cselekvés is legyen például. Beszélgessenek többet magukkal, másokkal, figyeljenek oda magukra, másokra. Érzékenyítés. Eszembe jutott mondjuk 3 dolog. Mi egyéb juthatott volna még eszembe? Hát ez elég közös, hogy beszélgessen, mindenki tudja, hogy beszélgetni kell, de általában annyira tele vagyunk, hogy egyszerűen nem fér el másnak a szövege bennünk. Tehát, hogy ilyen felületeken ugye kapcsolódunk, érintkezünk, ugye a közösségi felület is ilyen, és nagyon nehéz azt, hogy elmélyüljünk egymásban. Tehát, hogy ilyen igazi jó mély beszélgetések, ami szerintem azért a legtöbb embernek van ilyen élmény, hogy de jó volt beszélgetni, csak úgy röpült az idő, elment több óra, és nem is néztük az órát. Ez mindenkinek egy ilyen beleszületett, vágyott dolga, hogy egy másik emberi lénnyel szóba álljon. És hogy lehet ebből a közhelyből valóságot csinálni, azon egyelőre én is dolgozom, meg próbálok kibuzdítani embereket erre, meg szeretném én is megélni ezt minél többször. Amikor azt mondod, hogy értő beszélgetés, értő odafigyelés, értő visszajelzés, számodra mit jelent? A napigék mi az, amit közvetíteni akar ebből? Hát valahogy így a látást tisztítani. Tehát, hogy ugye a felkapcsolunk, és az is azért jött, hogy azért nagyon nagy probléma, hogy nem látjuk egymást annak, akik vagyunk. Egy nagyon érdekes példa, pont tegnap voltam előadni sok-sok gyereknek egy iskolába, és ott is ugye hoztam ezt a képet, hogy mondom, mindenki ismer kisebb gyereket, ugye csecsemőt vagy kiskorút óvodást, és amikor ránézel egy gyerekre, akkor nem jut eszedbe, hogy hányas matekból, vagy hogy tud-e táncolni, vagy hogy föl tud-e szépen öltözni, vagy milyen a sminkje, vagy milyen az izomzat, hanem csak nézed és örülsz neki. És akkor miért van az, hogy egy 3 éves gyereknél ez még megy, és akkor, ahogy így felnövünk, ez már egyáltalán nem megy. És hogy valahogy hiányzik az a rész, hogy úgy emlékezzünk egymás, vagy úgy nézzünk egymás, hogy a másiknak milyen jó, hogy van. Mert egy gyerekre ránézel, akkor azért általában az érzetet van, hogy jó, hogy létezik, hogy de jó, hogy van. Semmi több. Tehát nem akarsz többet tőle. Csak hogy és a gyerek is ugye úgy van a világgal, hogy megy a világba, keresi a kontaktokat, és rád néz, örül neked, nincsenek előítéletek, még ugye meg kell tanítani, és csak játszani akar. Ez a fajta együttlét, ez mindenkiben ott van, meg ez őszinte vágy is ott van ezekre az együttökre, meg ezekre a látásokra, nézésekre, és hogy ezt újra meg kéne tanuljuk. És azt gondolom, hogy tanuljuk is, tehát hogy egy csomóféle módszer van a világban, meg törekvés, hiszen az embernek ez egy ilyen elemi szükséglete. Ugye a kapcsolódási igény most az, amiről beszéltél. Igen. Ezen gondolkodtam közben, hogy az akadályoztatottságunk abban, hogy tudjunk kapcsolódni, hogy merjünk kapcsolódni a másikhoz, hogy tudjuk megtenni az első lépéseket ahhoz, hogy kialakuljon a kapcsolat a másikkal. Hogy miben gyökerezik, honnan indul ez szerinted? Merebe is nagyon sérültünk. Tehát én azt gondolom, hogy ez gyerekkorban elkezdődik már az egymás bántalmazása családon belül, és nem feltétlen szándékkal, csak ugye a gyerek elég érzékeny, képlékeny, és nagyon sok mindennel megsebződik, és ugye ezeket a sebeket utána, ezt gondolom mindenki ismeri az életéből, valamilyen úton, módon próbálja befoltozni, vagy meggyógyítani, és ebben tudjuk egymást segíteni. A legtöbb embernek azért azt gondolom van egy ilyen sérülése, hogy hát én nem igazán vettek észre gyerekkoromban, mert észrevettek, amikor 5-ös voltam, észrevettek, amikor nagyon jó sportteljesítményem volt, vagy amikor nekiálltam járni, de hogy önmagában kevés volt az a nézés, ugye, amit mondtam, hogy én rám nézett az anyám, meg az apám, meg a családom, és hogy így jó, hogy vagyok. Tehát, hogy ez nagyon, szerintem szinte mindenkinek hiányzik, de biztosan sérült ez az élménye, és ugye ezt próbáljuk visszaszerezni.
És ezeket az élményeket akkor szoktuk a legtöbbször megélni, vagy egy kicsit közelebb kerülni hozzá, amikor valaki úgy tényleg örömtelien ránk néz, és akkor közli az örömét, vagy látjuk azt, hogy az ő célja az velünk kapcsolatban, hogy mi jobban legyünk tőle. És ez egy gyönyörű dolog, és a napigék is ugyanezt szeretné elérni, hogy azokkal a szavakkal, meg üzenetekkel, amik vannak rajta, azokkal az embereket egy kicsit fölemelje, vagy földobja. Hogy legyen ez az egyik olyan platform vagy szó, amitől az emberek jobban lesznek. Hiszen erre mindenki törekszik. Például gyerekvédelemben dolgoztam ugye közvetve 15 évet, ebből 7 évet egy gyermekotthonban, és nagyon-nagyon sok feszült, szorongó gyerekkel találkoztam, és azt vettem ott is észre, vagy vettük észre ugye a kollégákkal, hogy egy-egy mondat micsoda felszabadító erejű tud lenni egy kisgyerek életében. De nyilván egy felnőtt életében is, de hogy azt, hogy mondjuk nem miattad váltak el a szüleid. Nem vagy rossz. Lehetsz mérges. Tehát ilyen abszolút kicsi kis mondatok, és akkora erővel szabadulnak fel a gyermeki lélekbe, hogy azt öröm nézni. És nyilván ezt megtapasztalni, és tudom jól, hogy amit hallottak, még ha nem is tudják azonnal reflektálni, hogy most, hogy amit hallottak, az mennyire fontos, de érzik. Ezeket az oldó mondatokat, ezeket a gyógyító mondatokat megtalálni, mert ezeknek a forrását megtalálni azért nem egyszerű az élet folyamán. Gyerekkorban egyáltalán nem az, ha nem kapod meg a figyelő, érzékeny felnőttől, akkor nincs forrásod, ahova hozzányúlhatsz, amihez nyúlhatsz, de felnőttként sem egyszerű megtalálni azt, ami felold, ami kihoz a fájdalomból. Te hol kezdted el keresni a saját gyógyulási folyamatodban ezeket a szavakat? Te hol találtad meg ezeket a mondatokat? Mi a gyökere a gyógyulásodnak, a gyógyító szavaidnak? Hát az egyértelmű, hogy az Isten kapcsolat, amit ugye én a Biblián keresztül élek meg. Nyilván egy olyan ember tud megvigasztani egy sérült embert, aki valószínűleg érettebb, mint az, aki sérült. Tehát aki több sebet gyógyított már be, vagy tapasztalta meg azt, hogy ő jobban van. Tehát egy érettebb ember tud egy éretlent jobban megvigasztani, de ez így van, hogy a gyerekeknél megint egy jó példa, hogy azért egy igazán megvigasztani egy gyereket egy felnőtt tud. Tehát azért ezt egymást nem igazán szokták jól vigasztani, bár szokták, de hogy úgy jó megnyugodjon a gyerek, ahhoz, hogy kell az a biztonságos kötődés, ami a szülők felé van. És ugye, ahogy ez rengeteget sérült, ezért gyanakúak vagyunk egymással, és ezért nagyon nehéz olyan embert találni, azért, akinek ideje, energiája van, és majd minket vigasztal, akár anyánk, apánk helyett. Isten viszont univerzális megoldás ilyen szempontból, hiszen ugye általa kapunk mindent, és ezáltal, mivel mindenhol jelenlévő erő, ezért mindig lehet hozzá kapcsolódni. Csak ezt a kapcsolódást, ugye ezt kell jól megtapasztalni, viszont belső igényt, mert minden ember ugye születik valamiféle spiritualitás felé igénnyel, tehát szeretne kapcsolódni fölfelé. Nagyon sok irányzata van ugye ennek, ugye a kereszténység az mondhatnám, hogy az egyik változata, nyilván nekem a változat, másnap meg az egyik út, de mindenképpen az emberek keresik a kapcsolatot a külvilággal följebb. Ezt tudtam mondani, hogy legtöbbször nagyon sokan élik meg ugye az Isten kapcsolatokat a természetbe. Kimennek, és akkor látják ugye a teremtést, és néznek körül, hogy milyen szép, és akkor éreznek egyfajta ilyen flow-t, vagy ilyen kis szerelemhez hasonló érzést, hogy de jó itt nekem lenni. A napigék ebben szeretne segíteni, megtalálni valamiféle kapcsolódást valami magasabb, önmagunknál nagyobb értékhez, vagy nagyobb erőhöz? Ebben a keresési útban szeretne segíteni? Igazából nem voltak nekem ilyen nagy célom. Tehát tovább is azt tudom mondani, hogy azért van, hogy jobb legyen nektek. Ezt nem akartam így, nem is akarom most sem túl spiritualizálni, vagy akár térítgetni, vagy valami egész egyszerűen. Az emberek szerintem pontosan tudják úgy, hogy van valami probléma az életükben. Tudják azt, hogy ahogy vannak, az úgy nem jó. Mindenki tudja azt, amit ilyen nagyon profán egyszerűen kimond a napigék, hogy szeressétek egymást, az egy ilyen nagyon bárgyú mondatnak tűnik, bár ugye a Bibliában egyértelműen benne van, és mégis ez az a mondat, amit mindenki szeretne, hogy megvalósuljon az életében, de mégsem erről beszélünk. De beszélünk mindenről, diplomákat szerzünk, de nem tanítjuk egymást szeretni, és valahogy nem ez a fontos, pedig ez lenne a legfontosabb, és ezt viszont ettől mindenki szenved. Tehát attól, hogy nem tud szeretni, meg őt nem úgy szeretik, ahogy ő szeretné, ettől azért rengeteg szenvedő embert látok. Szomjasak, éhesek, kapcsolódni próbálnak, keresgélni próbálnak, és valahogy ez így nem feltétlen megy mindig jól. És ha megtapasztalják azt, hogy van valaki, akinek az a célja, hogy ők örüljenek, akkor általában azért az könnyebben kapcsolódom, mert ha látom valakin, hogy meg akar engem nevettetni, vagy az a célja egyértelműen, hogy én örömmel, tehát hogy jobb állapotba kerüljek, azt azért szívesebben meghallgatja az ember.
Azt olvastam valahol az oldaladon, elrejtett sorok között, talán nem tudom, hogy cél, hogy jobbá írd a világot, vagy jobbá íródjon a világ. Most jobbá szeretnénk beszélni is a világot egy kicsit ezzel a podcasttal, de nézzük akkor azt a jobb világot. Jobb világ az, amiben szép szavakat használunk egymásra minimum. Tehát én azt gondolom, hát most ez egy abszolút ilyen trendi téma, hogy milyen a közbeszéd, milyen lent van, valószínűleg azért is ülünk mi most itt, mert ez probléma sok embernek, sokféleképpen lecsapódik az embereken, de mindenképpen már nagyon utáljuk szerintem, ahogy beszélünk egymással, meg egymásról, kicsiben és nagyban, és ez mindenképpen egy cél, hogy ezeket a szavakat lecseréljük. És az emberek ezt fölismerik, hogy mekkora hatalom van a szájukba, akkor azért az már egy nagy előrelépés lenne. Mert egyelőre még sokan ugye azt gondolják, hogy úgyse lesz jobb, se ettől, se attól, se holnap, se később, de ezt is kimondjuk. És nyilván ettől, hogy ezek elhangoznak, nem igazán javul semmi. A szavakat viszont le lehet cserélni, és az minden ember szájából jön, és elég sokan vagyunk, és ha pusztán fölismerik, hogy ez bármilyen egyszerűnek tűnik, mekkora nagy dolog, akkor azért az hatalmas változásokat fog előidézni. Én hiszek. Még egyszer visszakérdezek akkor arra, amit egyszer már föltettem, hogy te figyeled-e azt, látod-e azt, tudod-e, hogy ezeknek az üzeneteknek ugye más-más tematikájuk van, hogy jellemzően mik azok, amiknek inkább nagyobb az olvasottsága, vagy nagyobb a visszajelzés, a like szám, a megtekintés szám egyik a másikhoz képest. Tehát vannak-e népszerűbbek? Látszik ebből a téma, amire szükség van, amire igény van? Remény, vigasztalás. Tehát ezt látom, hogy ezek talán, amik jobban mennek. Ugye egy-kettőt meg is hirdettem, hogy több helyre most azt hiszem pont volt régebben volt az a jó a rosszban, hogy biztosan el fog múlni. És ez olyan jó. Valami ilyesmiről szól a cédula, és ez nagyon nagy sikere volt úgy alapból. Meg volt egy ilyen, hogy a hatalomra vágysz, akkor uralkodj magadon, ez egy ilyen eléggé egyszerű üzenet. Szintén valahogy azok mennek jobban, amikor így az emberek így ráéreznek arra, hogy a szükségüket megérinti. Tehát, hogy az a reményre nagy szüksége van az embereknek, mert ugye nem nagyon látunk ki a fejünkből. Tehát, hogy nézzük a képernyőket, nézzük azt a rengeteg információt, amit egyszerűen nem is tudunk helyre rakni, hiszen ha azt nézem, hogy egy nap megnéz az egy ember csak 2-3 videót, de még azt sem tudja se kibeszélni, se helyre rakni, csak úgy elmondhatja, hogy látta. Ezért nem olyan egyszerű. De mindenképpen remény és vigasztalás. Meg a szeretetnek a szükségessége. Hogyha ez validálva van, tehát hogy valaki kimondja, arra jól lehet reagálni. Kedvenc napigék mondatod van? Ebben a pillanatban mondjuk eszedbe jut, amire azt mondod, hogy igen, ez most vagy mindig is ez a kedvencem? Hát a kedvencem az alapmondat, az a minden annyit ér, amennyi szeretet van benne. És akkor itt van egy pont. Hogy ez egy ilyen, ugye mint keresztény nagyon sokat gondolkodtam így az ítéletem, hogy ez egy központi téma a keresztényeknél, hogy mi lesz a végítélet, hogy mi fog történni az emberekkel, és akkor így mert az ott, hogy ez a mondat az így maga az ítélet. Tehát, hogy az ember ezt kimondja és végig gondolja az életét, hogy minden annyit ér, amennyi szeretet van benne, és amennyi szeretet van az én ruhámba, az én ételembe, amit eszek, a hajamba, a kapcsolataimba, akkor azért úgy abban a pillanatban meg is ítélődik ugye maga az ember élete, és le lesz mérve. Meg ilyen szempontból már önmagában az ember kapcsolatba kerül a szeretetnek egy ilyen tényleg természet fölötti valósággal, amikor ő betölti őt, vagy megérinti, az önmagában már egy ítélet. Mert abban a pillanatban, hogy az a fény megmutatja, hogy bennem mi sötét, mit csinálok rosszul, mi volt rossz az életemben, és egy olyan módon, amit ugye számtalan ember megtapasztalt az életében, több 100 millió keresztény, hogy egyszer csak észreveszi, hogy húha, nagyon nem ott vagyok, ahol lennem kéne. De jó, hogy te mutatsz nekem egy új utat. Beszélgetés végénél vagyunk. Egy rövid összefoglalás, egy rövid ígéret azzal kapcsolatban, ami várható ezután a podcasttal kapcsolatban. Ez volt tehát a felkapcsolás, itt vagyunk, beszélgetni fogunk. Egyelőre a napigékről, meg a szándékunkról beszélgettünk röviden, hogy lesz a jövőben. Rendszeresen jelentkezünk, különféle témákkal, amik foglalkoztatnak bennünket a létezésünkben, a napigék szellemiségében, amit megbeszélünk ketten, esetleg egy-egy vendég behívásával. Hát azt gondolom, hogy mindenképp ugye úgy kezdtük ezt, hogy formálódik, ahogy formálódik, de legyen egy olyan ítélkezésmentes beszélgetés, amit szerintem egy jó minta lehet arra, hogy ezt hogyan lehet csinálni otthon, bárhol, útközben egy másik emberrel. Találkozunk néhány hét múlva az első tematikus podcasttal itt a napigékben. Köszönjük szépen nektek is, hogyha itt voltatok. Minden jót!